Mindig az volt bennem, hogy én nem tudok szülni, mert anyukám mind a hármunkat császárral szült, és én nagyon szerettem volna megélni a természetes szülésnek az élményét, a hüvei szülésnek az élményét, és már az elején akadályokba ütköztem. Ugye amiatt is, hogy szemüveges vagyok, azzal rémizgettek, hogy ez nem fog menni. Aztán a 3. trimester elején az ultrahangon kiderült, hogy farfekvésbe fordult a kisbabám, és azt mondták, hogy lelkileg mindenképp arra készüljek, hogy ebből császár lesz. Időközben 2-szer is bekerültem kórházba kevés magzatvíz miatt, és ez is egy nagyon nehéz élmény volt számomra. Ott is azt mondták, hogy a kevés magzatvíz miatt is nehezen fog megfordulni, illetve hamarabb ki kell venni, hogyha nem érzi jól magát a kisbaba. Aztán meghallottam, hogy van mi városunkban is lehetőség külső fordításra. Ezt egy Facebook csoportban találtam, ahol akik szültek az én városomban, ők csináltak egy ilyen csoportot, és nagyon megörültem ennek a lehetőségnek. Úgy voltam vele, hogy megpróbálom. Nagyon kedvesek voltak az orvosok, mondták, hogy bármi lesz, nyugodtan mondhatom, hogy hagyjuk abba, illetve azt is mondták, hogy közben üres a műtő, hogyha bármi probléma van, akkor sürgősségi császármetszésre sor kerülhet. Gondoltam, hogy amúgy is császár lenne, úgyhogy nem veszíthetek. Először volt egy ultrahangvizsgálat, utána nagyon sokat kellett várni, mert éppen foglalt volt a műtő. Aztán befektettek a szülőszobára, oda nem jöhetett a férjem, ugye eredetileg úgy volt, hogy jöhet, és én ott nem mertem kérni, hogy jöjjön. Illetve nem is tudom, hogy jó lett volna, hogyha lát olyan állapotban, mert szerintem így utólag átgondolva közel annyira fájt, mint a szülés. Csak ez nem volt olyan természetes érzés, mivel ez nem egy ilyen hormonálisan felkészített, úgymond beprogramozott dolog volt, hanem ez olyan érzés volt, mintha így bele túrtak volna a hasamba. 2 orvos állt mellettem, az egyik a jobb oldalon, a másik a bal oldalamon, és 2 kézzel fordítottak, az egyik a fejénél, a másik a lábánál fogta. És ami elég érdekes volt számomra, hogy nagyon sok kíváncsiskodó volt, de tele volt a terem. Igazából kicsit olyasmi volt, mint hogyha egy ilyen, ha nem is kísérleti alany, de ilyen valami tanuló fázisban lévő dolog ez a mi helyünkön. Nem sikerült 3-szor, és már ki is mentek páran a teremből, és akkor így rám nézett az egyik orvos, és mondta, hogy hát sajnos úgy látszik, hogy ez nem fog sikerülni, és hogy most mi legyen. És láttam, hogy csalódott ő is, meg nyilván én is úgy voltam vele, hogy ez az utolsó lehetőségem. És mondtam neki, hogy próbáljuk meg még egyszer, és próbáltam a fájdalom ellenére így teljesen ellazítani magam, amennyire csak tudtam. Meg így imádkoztam magammal közben, hogy tényleg ez az utolsó lehetőségem, és hogy Istenem segíts, hogy így sikerüljön. És amikor így sikerült, akkor így kezet fogtak az orvosok egymással, és ez olyan aranyos pillanat volt, ennek én is úgy örültem, hogy így elégedettek voltak, megbeszélték, hogy mi volt, ami jó volt, és utána még órákig megfigyeltek, igazából emiatt tartott ilyen sokáig ez a nap, hogy nagyon sokáig még ott feküdtem, hogy biztos jól vagyok-e, baba jól van-e, NST vizsgálat, hogy elaludt, akkor föl kéne kelteni, hogy mocorogjon. Amikor elindult a szülés, akkor nagyon bizonytalan voltam abban, hogy hogyan kell számolni a fájásokat, hogy egyáltalán ez az-e már, vagy sem. És egyszer be is mentünk a kórházba, hogy szerintünk ez már az.
Aztán amikor megláttam a kórházat, akkor körülbelül el is múltak a fájásaim. Viszont mivel hajnalban mentünk be, ezért meg kellett várni a reggeli vizitet. Mondták, hogy ha nem probléma, akkor most nem húznak miatta már új ágyneműt, úgyhogy igazából egy széken vártam meg a reggeli vizitet, úgyhogy voltak fájásaim, ha nem is rendszeresek. Utólag sajnálom, hogy nem mertem kérni, hogy adjanak egy ágyneműt vagy lepedőt, mert nagyon jól esett volna lefeküdni, meg pihenni, és nagyon álmos is voltam, szerintem tudtam is volna aludni, és igazából órákig ott szenvedtem egy széken, azért, mert meg akartam felállni. Aztán, amikor másodszorra bementünk, akkor is azt mondták, hogy még nem vagyok eléggé kitágulva, de most már itt maradok. És én is mondtam, hogy én most már nem szeretnék hazamenni, szeretném megszülni a kisbabámat. A beteg felvétel után elvezettek a szülőszobára, és ott elég sokáig vajudhattam. Ez nagyon jó volt, hogy nem gyorsították a folyamatot. Viszont nagyon el voltam már fáradva, és volt egy ilyen gondolatom, ahogy ott feküdtem, hogy idáig eljutottam, végig azért küzdöttem, hogy én megszülhessem a babámat, és azt gondoltam, hogy milyen jó lenne, hogyha megcsászároznának, és kivennék belőlem, mert nem lesz erő, mert nem fogom bírni, és annyira fáradt voltam már, annyira gyenge voltam, és nem értettem, hogy ez még nem haladott előre, hogy még mindig bejöttek, megnéztek, ez még nem elég kimentek, és így teltek az órák, és nem láttam, hogy ebből hogy lesz bármi is. Nagyon nehéz volt összeszedni magamat, így lelkileg is, és akkor is így imádkoztam, így nekem mindig segített az ima, és akkor is csak így mondogattam így magamban, meg így nyöszörögtem, és így kértem, hogy Istenem, hogy segíts meg, meg így Jézus nevét mondogattam, hogy tényleg annyira hitembe próbáltam kapaszkodni, hogy azt éreztem, hogy emberileg én ezt nem tudom megcsinálni, hogy küzdöttem, és mindent megtettem, és nem megy. Akkor elküldtek zuhanyozni, meg volt egy ilyen energiazselé, amit így megettem, meg kaptam egy fájdalomcsillapítót a combomba, vagy a fenekembe, és igen, az is érdekes, hogy még nem kérdeztem meg, hogy ez mi, vagy hogy ez milyen fajta fájdalomcsillapító, de igazából örültem neki, meg ami még nagyon-nagyon fontos, hogy én nem szüléstervvel mentem szülni, mivel semmilyen elvárásom nem volt. Nekem tényleg csak az volt az elképzelésem, hogy bármi lesz, én csak szeretnék hüvely úton szülni, és hogyha azon felül megvalósulnak dolgok, akkor én annak nagyon örülök. És akkor kicsit sikerült összeszednem magam, megvizsgáltak, azt mondták, hogy már a felén túl vagyok, és ez nagyon sok lelkierőt adott. Bejöttett a férjem egy idő után, akkor labdán vajúdhattam, meg állva, és akkor éreztem, hogy nyomnom kell, felfeküdtem az ágyra, és oldalfekvésben nyomhattam, amíg a burok nem repett, utána pedig hátra kellett fordulnom, és leeresztették alattam az ágyat, és én akkor ezt pozitívként éltem meg, hogy így a lábam a kengyelbe volt, és a derekam az igazából így a levegőben lógott, és úgy nyomtam kifelé a babát. Közben a férjem is rosszul lett, akkor kiment utána a szülésznő, és két tolófájás között ott így széttárt lábakkal ott feküdtem egyedül, és akkor gondolkoztam, hogy most mi lesz, hogy most nyomjak, vagy ne. És visszajött a szülésznők, és abban a férjem is, és akkor megszületett a baba, felmutatták, és teljesen belém égett ez a kép, ahogy így mutatják, és ez egy nagyon kedves emlék számomra. Utána kitoltak a gyermekágyas osztályra,
ott az volt a nehézség számomra, hogy nem tudtam szoptatni. Volt, aki azt mondta, hogy feljek, volt, aki azt mondta, hogy ne feljek, mert több tejem lesz, úgyhogy nagyon nehéz volt, hogy így műszakváltásonként mindenki mást mondott. Este azt mondták, hogy szaladjunk el a Brandonba bimbóvédőért, akkor sírva hívtam a férjemet, hogy légy hozzá a bimbóvédőt, mert nem tudok szoptatni. Aztán azzal szoptatgattam reggel, azt mondták, hogy hát ki az a hülye, aki azt mondta magának, hogy bimbóvédővel szoptasson. És igazából úgy mentem haza, hogy nem tudtam szoptatni. Úgyhogy ez nagyon nehéz volt nekem, hogy azt éreztem, hogy nem vagyok képes életben tartani a kisbabámat, ellátni, hogy tényleg számomra ez tűnt a legfontosabbnak, hogy tudjam őt táplálni, és gondolkoztam, hogy szoptatási tanácsadót hívok, viszont annyira be voltam zárkózva akkor már, hogy nem akartam, hogy bárki oda jöjjön még egy véleménnyel. Valahogy úgy voltam vele, hogy most már én így kitalálom, és akkor tényleg 1-2 hétig így nehéz volt, meg aztán segített anyukám is, meg voltak körülöttem nők, akik segítettek ebben. Amikor hazakerültem, akkor nagyon sokáig tartott a felépülésem. Lelkileg nagyon megviselt a szülés körül ért történések, és téli időszakban szültem, illetve nagyon, nagyon keveset aludtunk. Hasfájos is volt a baba, úgyhogy így mentálisan nagyon, nagyon lecsúsztam, és volt, hogy egész nap csak feküdni tudtam, és azt éreztem, hogy nem bírok felkelni, és már rég letelt a 6 hét. És akkor kérdezgették tőlem, hogy de hát hogy még nem vagy jól. És akkor ez is egy ilyen plusz nyomás volt rajtam, hogy már rég jól kéne lennem, már rég kellene főznöm, és mindenfélét csinálnom, és én még mindig nem vagyok jól. Nagyjából fél év kellett ahhoz, hogy össze tudjam szedni magam. Közben járkáltam orvosokhoz, hogy kiderítsem, hogy mi a baj. Nőgyógyászokhoz jártam, gyógytornászhoz jártam, mert ez az egész szülés körülért trauma az, hogy volt, hogy fémkacsával vizsgáltak, mert párcsappérzés miatt ezt úgy gondolták, hogy ez szükséges, meg volt olyan, például egyik beteg felvételnél volt, hogy nagyon feszítettem magam, és akkor így rám kiabáltak, hogy lazuljon már el, mert így nem tudom megvizsgálni. Meg volt még egy olyan helyzet, hogy NST volt rajtam, feküdtem, bejött egy orvos, és azt mondta, hogy vegyem le a bugyikámat, mert megvizsgál. És ezek mind olyan helyzetek voltak, hogy én egy ilyen szégyent társítottam így magamhoz, vagy így a nőiségemhez. És amikor már nem volt bennem a baba, és nem az volt, hogy ő érte, ezt kibírom, és egyedül maradtam, akkor ezt nagyon nehéz volt külön választani, hogy tényleg én ezeket miért tűrtem el. Akkor azt gondoltam, hogy ezeket a kisbabámért eltűröm, de hogy igazából ezek így nyomot hagytak a lelkemben, és a testemben is, és ez egy olyan fajta feszességet okozott, ami így a párkapcsolatomra is kihatott, és tényleg ebben a kiszolgáltatott helyzetben az, hogy így bántak velem, azt eredményezte, hogy nem tudtam együtt lenni a férjemmel, nem is akartam, nem is tudtam, és nagyon féltem is az együttlétektől, és mindig azt éreztem, hogy én arra való vagyok, hogy az én hüvelyem az csak ilyen, hogy így
nézzenek, meg beletúrjanak, meg annyi vizsgálat volt, ugye amikor a magzatvíz kevés volt, akkor jaj, nézzük meg, hogy nem szivárog-e, és akkor is nagyon sokszor mély szájat néztek. és tényleg ez valahogy így képződött le bennem, hogy és ráadásul nem egy orvosom volt, hanem nagyon-nagyon sok orvos megnézett, és akkor tényleg volt, aki úgy vizsgált, hogy meg se éreztem, volt, aki nagyon fájdalmasan vizsgált, és akkor ezeknek így hatására lettek ezek a dolgok. Ezekről a nehézségekről próbáltam embereknek beszélni, volt, aki olyan érzést keltett bennem, ami így fokozta ezt a szégyenérzetet, hogy erről nem szabad, vagy nem lehet beszélni. Viszont azt gondolom, hogy erről fontos beszélni, és azért is vagyok itt, mert arra gondoltam, hogy akik hasonló érzésekkel küzdenek, vagy akik fordítás előtt állnak, vagy gondolkoznak azon, hogy ezt így megpróbálják-e, azoknak adhassak egy kis bátorítást.